Sziasztok! Már is mindjárt egy picit szomorkásan kezdem ezt a vlogot, pedig megyek Barcelonába, és úgy akartam nektek beköszönni, hogy ilyen nagyon vidáman. De hát megint kibabrált velem ez a busz, meg ez a közlekedés, úgyhogy le fogom késni a vonatot. 6:50-kor megy, ez volt a legolcsóbb jegy, akadálymentes, és délre ott lennék, és felkeltem 4:30-kor, másfél órával korábban, hogy csináljak szendvicset, elkészüljek minden, és aggódtam is, kérdeztem is a nényét, hogy biztos, hogy odaérek 6:50-re? Járnak már ilyenkor a buszok? És mondta, hogy persze, simán. És oda volt írva, hogy 6:08-kor jön a buszom. Mondom, jó, az pont ott letesz az állomás előtt, simán odaérek. Hát itt várok 1/2 órája, és a busz sehol nincs. Úgyhogy próbáltam rendelni taxit, de azt se találtam most, úgyhogy imádom a spanyol közlekedést! Mindig beüt a krak. Ide értem. Előadtam a hattyú halálát. Csávó nem beszélt angolul, spanyolul megpróbáltam neki elmagyarázni, hogy nem jött a busz, nem volt akadálymentes taxi, ezért késtem. Egyéni szoksz probléma. Következőre nem tudsz menni, mert nem akadálymentes. Az azutánira tudsz, ami 60 euró. 20.000 forint. Mondom, oda visszafizettem 50 eurót ember. Ez most komoly? Nem akarok itt nektek nyavajogni, de én nem értem ezt komolyan, hogy okét, istenítjük Spanyolországot, hogy milyen jó, meg minden, meg hozzánk képest otthon mennyire előrébb vannak, meg nem tudom. Igen, de otthon megveszel egy fix árat. Itt például folyamatosan változik az ár, ami tegnap vagy tegnap előtt 23 euró volt, arra a vonatra ma reggel néztem úgy kíváncsiságból, ami 40 vagy 50, tehát változik az ár plusz. Nem azért nem jöttem, mert béna vagyok, vagy mert nem keltem fel időbe, 4:30-kor keltem. Most találtak egy másikat is, az 11-kor indul, az 30 euró, 9000 forint. De viszont meg várnak, szóval a magyar csajszé, akivel összebarátkoztam, tök izgatott, és tökre vár. És én is nagyon vártam, hogy lássam már, akivel megismerkedtem, csávó, ő is vár. Amúgy tök jól alakult ez az egész, ezt nem meséltem nektek, hogy én most miért megyek Barcelonába. Legalább közben lenyugszom. Mert hogy Icával is Facebookon ismerkedtünk meg, ő egy kerekesszékes lány, 3 munkája van, tök sok mindent csinál, és katalánul is, és spanyolul is perfektül beszél. Volt kint már Barcelonában, kint élt régebben, és most ki akar költözni majd nem sokára. Úgyhogy most följön egy hétre, följön. Tehát, hogy elutazik egy hétre Barcelonába, hogy elintézze a hivatalos ügyeket. És mondta, hogy menjek, és akkor mondtam, hogy hát nagyon szeretnék menni, de hát brutál drága, tehát 5 óra oda az út, és 50 euró a vonat, meg akkor még szállást nézni, úgyhogy biztos, hogy nem engedhetem meg magamnak, mielőtt ő jött volna 3 nappal Barcelonába. Bejelölt Facebookon egy üvegcsontú srác, akinek ugyanaz a baja, mint nekem, kerekesszékes, és elkezdtünk beszélgetni, mondta, hogy Barcelonában lakik, kerekesszékes táncsoportba táncol, vagyis hát ilyen integrált táncsoportba, küldött róla videót, mondta, hogy ha egyszer Barcelonában járok, akkor elvisz és megnézhetem a táncórákat. Mondtam, hogy régen én is táncoltam, és ez milyen király, meg minden, és egyébként pszichiáterként dolgozik, 2 kórházban is dolgozik, és nem csak spanyolul, hanem végre angolul is beszél, úgyhogy tudtunk dumálni sokat, és akkor mondtam, hogy persze majd, ha arra járok, akkor arra járok 5 óra innen, de ha véletlenül pont arra járnék, akkor majd szólok neki, és akkor megnézem ezt a táncot. Aztán így random felajánlotta igazából egy napos ismerettség után, hogy hát ő tulajdonképpen egy 2 szobás lakásban lakik, és ingyen megszállhatok, ha gondolom. OMG! Úgyhogy először nyilván mondtam, hogy dehogy is, nem, hát most egy spanyol srác, akem azt mondja, hogy lakik nála ingyen,
nyilván elkezdek ott gyanakodni, de valahogy utána még így beszélgettünk, és így azt éreztem, hogy hát kerekesszékes, és hogy bántani nem fog tudni, kisebb nálam is. Valahogy szerintem nálunk így mozgiknál van egy ilyen összetartás, meg egy ilyen testvériség, ha mondhatom így, és nála inkább azt éreztem, hogy ő tényleg segíteni szeretne nekem, mert írta is egyébként, hogy így megnézte a videóimat, meg látta a képeimet, és hogy van egy olyan érzés, hogy jó ember vagyok. Ó, nagyon köszi. Mert ugye ez pont akkor jött, amikor Ica is jön, és akkor így csak a vonatot kéne állni, akkor mondta, hogy csütörtöktől tudok menni, ott alhatok. Most van szerda, gondoltam, lemegyek egy nappal előtt, 4 napig nem dolgozom, és minél többet tudjak Barcelonában lenni, és találtam 3900 forintért egy nagyon szimpatikus, akadálymentes hostelt, úgyhogy gondoltam, hogy akkor azt az egy estét ki tudom fizetni. Ha már a srác felajánlotta, ha már Ica is megy, akkor húzzuk meg a nadrágszíjat még jobban, és akkor próbáljuk valahogy kinyögni ezt a pénzt. Erre itt ez a vonatos szar. Szerintem, nem tudom, mit csináljak, mondjátok már meg. Jó, nem tudjátok, mert mire ez a vlog kikerül, addigra én már otthon leszek valószínűleg. Viszont jó a hajam, legalább, ez fontos. Meg a körmömet is megcsináltam tegnap, szóval tökre fölkészültem, bepakoltam mindent. Vagány legyek, vágjak bele. Hát, ha ennyire akarjátok, srácok, egy fene. Előveszem a laptopot, videót vágok, meg le kell adnom egy cikket. Egy fánkkal itt most pofátlanul itt fogok ülni 3 órán keresztül, és akkor a vonaton meg lövésem sincs, hogy mit csinálok 5 óráig. Átgondolom az életemet. Után megérkezni Barcelonába. Bocsi a fejem miatt, de egyszerűen hullafáradt vagyok. És ráébredtem, hogy még nem voltam ezen az állomáson soha életemben. Most össze-vissza kavírnyászok. Nagyon örülök, hogy itt vagyok. Annak ellenére is, hogy úgy nézek, mint egy ilyen szakadt kalandor. Srácok, muszáj nektek megmutatnom ezt a hostelt, végre elfoglaltam így ilyen 7-8 magasságába, úgyhogy most már ilyen, szerintem sehova nem megyek innen, még vacsi is van, meg van buli, meg mennek, van ilyen belépő, valamilyen kocsmába, oda biztos nem megyek, ma már aludnom kell, de lehetett venni ilyen menza kaját, és akkor ott lehet az ebédlőben kajálni, igazából olyan, mint egy kolász, de sokkal rendezettebb is ez a hely, meg gyönyörű, nekem nagyon tetszik, megmutatom. És képzeljétek, egyedül vagyok a szobában még, úgyhogy, sőt, az egész részen egyedül vagyok most, úgyhogy figyeljétek. Nagyon király, és csak megsugom, 4000 forint volt egy éjszaka, szóval 3900. Ilyenek az ágyak. Ez semmi extra. De jó az illat, tisztaság van. Azt tetszik. Azt sajnálom, hogy itt nincs függöny, mint Valenciában volt. Pont beférek. És nézzétek a nappalit, mert hogy az is van. Itt egy másik szoba, és nappalink is van. Ott egy kuka. Na jó, ebből látszik, hogy már mennyire ki vagyok égve.
Viszont le szeretném zárni ezt a blogot, hogy le legyen zárva. És ma nem sok mindent vettem fel, csak a rinyálást általánosságban. Viszont még nem érkezett meg az a pillanat, hogy Úristen, itt vagyok Barcelonában, de holnapra kiasszom magam. Tudtam ki nektek felvenni a videót, és félmeztelenül két srác így kijött a szobából, derekukon törülköző, és ilyen Úristen, nagyon helyesek voltak amúgy, főleg az egyikőjük. És akkor így nézzük egymást, hogy hello, hello. És így, tudjátok, ilyen kínos csend, hogy akkor te most itt ki vagy, meg mi vagy, és te ki vagy, meg mi vagy, na mindegy. És akkor így mondtam, hogy hát én Daniela vagyok, hello, sziasztok, és akkor ők is bemutatkoztak, kiderült, hogy olaszok, és Toszkánában élnek, tök durva. És akkor utána kimentem megnézni a teraszt, és akkor jöttem vissza, és rád segített, mert magas a patka. És akkor én már angolul szóltam hozzá, és akkor kiderült, hogy beszél angolul is, úgyhogy tök sokat, hát nem sokat, de kicsit tomáltunk, hogy ő mit akar így az élettől, meg hogy ide akar költözni Spanyolországba. És mondtam, hogy én már félig ide költöztem, de hogy egyébként én is fontolgatom még, hogy visszajövök, és akkor így beszélgettünk. Aztán beállt az a csend, amikor úgy érzett, hogy na jó, akkor nice to meet you. Meg én úgy éreztem, hogy hulla vagyok el, szóval ilyen agyhalott állapotban. Na mindegy. De összességében nagyon tetszik minden. Úgyhogy már ennyi lett volna, holnap folytatjuk. Puszi!